filmet forgatunk az egyetemünknek azzal a célral, hogy a falu legvonzóbb férfiát megtaláljuk. Az én fiam. A jó fene tudja. Én nem tudok senkit ajánlani, meg mondani sem erre, tehát avatkozni nem lehet. Ez egy nagyon jó kérdés. Hát nem tudok mondani, komolyan. Nekem nincsen sajnos ilyen, hogy Nincsen fiú. Nincsen. Az unokám, de az kint van az államokban, az majd hónap jön. Nem tudok senkit. Hát nem tudom. Annyira nem is ismerem a fiatalokat. Nem forgok a körükbe. Akkor ne költözzek ide? Hát inkább ne. Hát este kellene jönni. És akkor lehet válogatni. Talán a jegyzőnk igazán férfias. Vonzó férfi. És ötleteket kérünk. Itt vonzó férfi. Itt ilyen rendes családapukák vannak. Férfi, hogy hát jól kinéző, vonzó. Ja, apuka ilyen van, persze. És neveket lehet, tippeket kérni? Hát aki olyan csinos fiatalember, itt laknak az első házba ők, Bedő Csaba, aki olyan csinos fiatalember, de hát ő is nagyon szép kék szeme van, de hát ugye fiatal. Itt a Szabó, tessék! Itt a Szabó, szép szeme van! Megmondjam őszintén? Nem tudom. Ilyen kérdéssel állítanak engem. Engem is, de hát most mondd meg, hogy én honnan tudjam, hogy ki a legsármosabb fiúzics. Hát legyen a Pál Károly. Szaniszló Sándor. Hát legalábbis ezt is tudom, azon kívül nem tudnak semmit mondani. Egy tipp. Menjetek a Húshegyi Csabóhoz. Hát természetes, hogy a Húshegyi Csaba, nyilván, mert az én élettársam az ő nagypapája, és én ezt mondanám. Az interneten is örökké rászavazunk. Egyetlenül udvarias. Úgyhogy a mai fiataloktól olyat nem látni, hogy fölszállok a vonatra, és add ide mama nekem, légy szíves. Tehát ez egy ritkaság számba menő tulajdonsága. A kisfilmet, hogy ki a falu legvonzóbb, leghelyesebb férfia, és hát a te nevedet Nem tudom mondani. mondták ki. És hogy ehhez mit szólsz? Nem tudok hozzá mit szólni. Hát szerintem nem én vagyok a legsármosabb, de hát ha ezt mondták, akkor nem tudok mit csinálni.